Sziasztok! Jó reggelt Orlandóból! A tegnapi őrült hullámos utazás és néhány óra alvás után még ébredezem itt a csendes lobbiban. Mai nap utunk második napján nagyon korán keltünk, ebben engem még a jetlag segített, Gabit kevésbé, velő már régebb óta itt van Amerikában. Most éppen várjuk a taxit, és indulunk a Discovery Cove-ba. Még eléggé takarékon pörög az élet mögöttem a szálloda lobbyába. 7 óra múlt nem sokkal. Az utunk legdrágább állomása a Discovery Cove, itt csak limitált számú látogatót fogadnak egy nap, viszont az élővilágot közelebbről meg lehet tekinteni. Annyit érdemes még erről a partról tudni, hogy all-inclusive, az étel és italfogyasztás az díjmentes, pontosabban bele van foglalva a belépőjegy árába. 2 óra és 9 óra között ajánlott érkezni, ekkor van a reggeli, és 9 órakor nyit a park. A nap az kell föl, szép idő van. Ami engem picit aggaszt, hogy ugyan melegszik az idő, viszont most is csak 7 fok van, majd meglátjuk, hogy ez mennyire lesz problémás a parkban, hogyha odaérünk. Elvileg mindent biztosítanak, tehát törölköző, úszóruha, búvárszemüveg, naptej, úgyhogy meglátjuk. Közben megérkezett az Uberünk, induljunk el. Egy 15 perces utazást követően megérkeztünk a helyszínre, a szállodától elég gyorsan ide lehet érni. Megkaptuk a belépőkártyánkat, rá is nyomtatták már a belépőkártyánkra a napi programunkat, az első az 10 óra 15-kor lesz, a következő pedig délben, úgyhogy most irány a reggeli, utána pedig az átöltözés búvárruhában. Ahogy belépek a Discovery Cove-ba, a nap első sugarai aranysárgára színezik a pálmák leveleit. Előttem türkisz vízcsillog, körülöttem egy álomszerű dzsungelre emlékeztető kert, minden nyugodt, dús és tökéletesen rendezett. De ne legyenek kétségeink, ez nem a természet műve. Itt minden részlet mögött mérnökök, tervezők és kertészek aprólékos munkája áll. Elég nehéz így enni, kicsit a videóra is kell figyelni, illetve itt nem csak a madarak lopnak, hanem a mókusok is. Úgyhogy eddig a reggelink az arról szólt, hogy megvédeni az kajánkat. Viszont elég jó választék van reggelibe. Gabriel elment még egy kört venni, és addig az összes kajáját átpakolta az én tálcámra, hogy védjem meg. Nem. Túl sok a természetnek. Hát igen, itt van természet bőven. Megvédtem a kajádon. Van üdítő, van kávé, vannak gyümölcsök, illetve egy dolgot be kell, hogy valljak nektek. Az, hogy egy nagy kulturális különbséget így az idők során észrevettem az amerikaiak és a magyarok között, persze rengeteg van, de amit én nem tudok megszokni, az a kávé.
Viszont nem a kávé miatt jöttünk ide, úgyhogy búvár ruhát fel. Itt mindenki könnyedén megtalálja a számára megfelelő méretet. A legkisebbektől a legnagyobbakig mindenkire gondoltak. Öltözünk is át gyorsan. Hello! Lehet, hogy egy kicsit falfehér vagyok, ez annak köszönhető, hogy éppen most kentük be magunkat naptejjel, amit itt adnak. Nem szabad használni az otthon hozott naptejet. Ennek az az oka, hogy ez kíméletes az élővilága, és cserébe viszont olyan, mint hogy fehér festékkel kellett volna magunkat bekenni. Úgyhogy mind a ketten ilyen falfehérek vagyunk, mint a Fester az Addams Family-ben. Induljunk is a mai első merülésünkre, amely a Sea Venture. Ez a park egyik különleges programja, mely pluszköltsége jár, és előre foglalni kell időpontot. Itt egy tenger alatti séta vár ránk mindjárt. Mielőtt vízbe merülünk, kapunk egy rövid oktatást, ahol elmagyarázzák, hogyan kell viselkedni a víz alatt, mire kell figyelni és hogyan kommunikáljunk. Ezután egy speciális búvársisakot is kapunk, amiben folyamatosan levegőt juttatnak egy csövön át, miközben a víz alatt sétálunk. Nem kell hozzá semmilyen előképzettség, még úszni sem kell tudni hozzá. Amint mindenki megérkezett, már indultunk is előre. Mintha egy teljesen új világba csöppentem volna. A víz alatti táj teljesen filmszerű. Valamiért a Kirk Douglas féle Nemo kapitány jelentei jutottak az eszembe. Színes halak, műkorallok és rengeteg rája vesz minket körül. Néhányat óvatosan meg is tudtam simogatni. A bőrüknek olyan a tapintása, mint a finom szilikonból lennének. Van egy idegenvezetőnk is, aki vízálló táblára írva kommunikál velünk, ami egész jól működik. Közben a víz felszínén legalább annyi búvár figyel minket, mint amekkora a csoportunk. Látszik, hogy a biztonságot komolyan veszik, és tényleg olyan az egész, mintha egy másik bolygón lennénk. Több medence is van, melyek üvegfalon keresztül találkoznak, így van lehetőségünk cápákat és egyéb halakat is megnézni. A látvány tényleg különleges, de őszintén szólva az árát nem érte meg. A séta rövid volt, és ugyanannak a medencének, vagy inkább mesterséges tónak egy elszeparált részébe voltunk, amibe bárki beúszkálhat. A merülés után átsétáltunk a Grand Reefbe, ami a mesterséges lagúna másik oldala. Ez már szabadabb program, itt mindenki kedvére úszkálhat, legalábbis a víz felszínén. Sajnos csak mentőmellényben lehet bemenni, így az élővilágot csak felülről lehet megcsodálni, de még így is óriási élmény. A part finom homokos, a víz pedig tele van rájákkal és színes halakkal. Néhány óránként azt is látni lehet, ahogy etetik őket. Itt töltöttünk el néhány órát teljes nyugalomban, lebegve a víz felszínén, nézelődve, és egy kicsit talán el is feledkezve arról, hogy ez nem egy természetes zátony, hanem emberi kéz által alkotott látványosság.
Mondjuk a műkorallok elég feltűnőek. A Grand Reef után picit megpihenünk, mert nem sokára jön a nap fénypontja, a Dolphin Encounter. Ez az a pillanat, amikor testközelből találkozhatunk delfinekkel. Az idő kezd melegebbre fordulni, és a sok mozgás is segít. Nem csak a vízben, hanem a napozó ágyak alatt a mókusuk után kúszva. Sajnos saját kamerát, ékszert vagy kiegészítőt nem lehet bevinni a vízbe a delfinekhez, így minden emlék rólunk csak a hivatalos fotókon maradt meg. Ezek viszont igen borsos áruak. Később egy másik csoportot sikerült lefotóznom, ezeket láthatjátok most. A program egy rövid oktatással kezdődik, majd kb. 8 fős csoportokban belépünk a derékig érő vízbe. A delfinünket simogathatjuk, jeleket adhatunk neki, sőt egy rövid úszásra is elvisz minket, a hátúszonyánál fogva 20 néhány méteren keresztül. A helyszínen megtudtuk, hogy több mint 35 delfin él itt, és naponta mindössze néhány kis csoportot fogadnak. A delfinek minden gyakorlatot jutalomért végeznek, semmire sincsenek kényszerítve, ezért előfordul, hogy valamelyikük nem működik együtt. Ilyenkor a személyzet türelmesen alkalmazkodik. Ez az az extra, amit semmiképpen ne hagyjatok ki, ha egyszer lesz szerencsétek ellátogatni a Discovery Cove-ba. Nagyon jól trénált delfinekről van szó, egy 21 éves aranyos kis delfin volt a társunk benne, és ez körülbelül egy ilyen 1 órás program volt. Körülbelül 10 fős csoportban voltunk, és most eljött az ideje az ebédnek. A Discovery Cove-ban nem csak az üdítő italok, hanem a bor és a sör is benne van az all-inclusive ellátásban. Sörből 6 féléből lehet választani, borból fehér van és vörös bor, és igen finomak, most megkóstoltuk őket.
Van ilyen külön koktél package, amit meg lehet vásárolni, és akkor azzal jönnek a koktélok is. Mi ezt kihagytuk. A kiadós ebéd után egy pohár vörös borral megkoronázva jól esik néhány perc pihenő az árnyékban. Ilyenkor tényleg könnyű elfelejteni, hogy egy tematikus parkban vagyunk. Most viszont újra útra kelünk, hogy felfedezzük a Discovery Cove többi részét, mely még bőven tartogat élményeket a nap hátralevő részére. Elsőként a park központi részén található hatalmas vízterülethez érkezünk. Ez nem egy hagyományos medence, sokkal inkább egy lagunára emlékeztet, íves partvonal, természetes hatású sziklák, néhol homokos bejárat és buja környezet mindenhol. A vízbe bárki nyugodtan bemehet, lehet lebegni, úszni vagy egyszerűen csak hűsölni. Több helyen különféle sókat és állatbemutatókat tartanak, de nem a parttól, hanem a vízből lehet őket megtekinteni. Miközben úszkálunk, több élőlényt is megfigyelhetünk, vannak kisebb akváriumszerű ablakok, amelyekhez oda lehet úszni, benézni, sőt itt is megpihenni. Máshol vidrákat látunk, vagy akár selyemajmokat, akik egészen közelről figyelhetők meg. Egy rövid séta után a madárház fele vesszük az irányt. Az odaúton színpompás papagájok produkálják magukat, nem lehet megállni és nem fotózni őket. A tollaik olyan élénkek, hogy szinte világítanak a napsütésben. A madárházba belépve egy teljesen más világ tárul elénk. Egy hatalmas hálóval fedett térez, ahol egzotikus madarak élnek szabadon, nem ketrecben, hanem közöttünk, felettünk, mellettünk. Minden látogató kérhet egy kis tálkát magokkal, és a madarak szinte sorban állnak érte, van amelyik a karodra ül, más a tenyeredből csipeget. Egészen közel jönnek, néha a válladra ülnek, vagy néhány centiméterről figyelnek. Ez nem csak látványos, hanem valóban interaktív élmény, olyan, mintha egy trópusi erdőben sétálnánk. Itt tényleg részesei lehetünk a természetnek, miközben minden rendezett, biztonságos, és az állatok is láthatóan jól érzik magukat. A madárház színpompás lakói után elnézzünk a flamingókhoz. Ez a mai nap utolsó állomása. A park egyik csendesebb, nyugalmasabb szegletében található ez a rész, ahol a rózsaszín madarak laknak. Karcsú lábukon lassan lépkednek a sekély vízben, vagy éppen egy lábon állva pihennek. A környezetet szépen kialakították, bambuszok, vízinövények és kis tavak veszik őket körül, mintha egy trópusi mocsárban járnánk. Elidőzünk itt egy kicsit, jó fotótémát kínálnak. Véget ért a napunk itt a Discovery Cove-ba, pár perccel ezelőtt bezárt. Itt a zuhanyzó az tök kultúrált egy ilyen víziparkhoz képest, nem? Csak nem volt meleg víz. Volt néha-néha, minden 5. percben egy percig.
de nem is kellett sokat állni a zuhany alatt, viszont volt szappan, kondicionáló, meg hajsampon, szóval rendbe tudtuk magunkat szedni, és összepakoltunk, a park bezárt, úgyhogy indulunk haza. Ez volt a Discovery Cove. Igen. Remélem, ti is élveztétek a mai napot. Tartsatok velem a következő epizódban is. Sziasztok!